Baró Dániel, mese. Hát miről meséljek neked ma este? A macska gróf kisasszonyról, aki egy nap, midőn a konyháját söpörte, kiment a spájzba, mert éjség gyötörte. Hanem ott mit lát? Na csesszus, a frigiderben kialudt a körte. Frigideremben kialudt az égő. Hát hová legyek mostan és mit évő? Így búsult, sít, rit, így szomorkodék ő. Fridzsideremben kialudta körte, ki fogja én nekem azt kicserélni? Ahogy kimondta, egy medvevitész tüstént ott termet előtte. Abban a nyomban meg is érkezett. Medves volt rajta, medve páncél, egy szóval, teljes medve Mit sísz, rész, búslakot, szomorkodol, világszép bajszú macska gróf kisasszony? Frigideremben kialudt az égő. Persze, hogy sírok, rívok egyre, még jó! Hüppögte szemrehányóan a gróf kisasszony. S a két hatalmas macska szembe könnyült, de rögtön meg is enyhült. Te kibírnád cserélni, szép medve vitézem, belőled abszolút kinézem. Hmm van éppenséggel villanyvackorom, vallotta meg a medvehős szerényen. Egyet se búsulj, gróf kisasszonyom! Bicikli lámpa, karácsonyfa égő, van egy egész villanykörte szedtem. Ó, hová tettem? Azzal zsebében turkálni kezdett, és a villanykörte, lássatok csodát, meglett. Na, <laughs> megvan, kisasszonyom, szemet hármat se pillant, és rips-rops megjavítom itt a villanyt. Úgy is lett. Hát ennek most már aztán megörültek. Volt újra frupp, volt újra fény, mi kattan, és oly szépek voltak mind a ketten. A macska gróf kisasszonyom mi volt? Mi más lett volna rajta? Cica nadrág. Hát a medvevitézen? Ő rajta mackó? Nem. Egész más volt rajta, ami nagy szó, Mackó nadrágom, mackó fölsőm, kimustráltam, odattam kölcsön, ezeknek praktikusan kámpec. Te érted lettem, medvejampec, én. éne. Eldobtam elvisel joggingom, érted? Feladtam, régi medve voltam, azelőtt lompos, slampos medve voltam, bennem a régi medveim megingott. Lásd, nadrágtartót vettem és smokingot a medvevért alá a kedvedért. Azzal sisakját, páncélját levette, és ahogy mondta, úgy is volt minden éppen, meg is fürödtem a tóban. Tette még hozzá kisé elhalóban, világszép bajszú macska gróf kisasszony, halálosan belét szerettem, asszem, nem haragszol. Csöppet sem haragszom, mondta a világszép bajszú macska gróf kisasszony. Erre megcsókolták egymást, és bár máig se haltak volna meg.